Szevasztok! Hát ez egy véleményes dal, de igazából egy népdalát írott. Nem tudom, hogy ki ismeri azt, hogy úgy van, hogy a leány se lehet mindig viola, menyecskének is kell lenni valaha. Na hát ez ebből született. Az a címe, hogy a leány se lehet mindig, hogy ráismerjen az, aki magáénak érzi. 159, ennyi dal van kint a csatornán, hogyha visszanézitek a videókat, ma arra sok időtök van, vagy szabadságon vagytok, remélem senki nem enyhe Covid-dal fekszik otthon, mert hát arra is nagyon alkalmas, hogy áthidalja a kínszenvedéseket, remélem nem okoz újabbat, hogyha elolvassátok 1-től 159-ig sorra dalokat, akiknek kedvük van, azok már küldtek rá hangszeres megoldásokat, de nagy szeretettel várom azt is, amikor valaki csak fogja és elénekli. Itt természetesen nem gondolom, hogy a népdalnak az autentikus dallamához kell ragaszkodni, azt se gondolom, hogy végig fogom énekelni, de lehet, hogy néha úgy bejön a dallam. Ezt én nagyon gyerekkoromban tanultam, a mezei lányok tanították nekem nagyon sok más mindennel együtt. És augusztus 12-én írtam, tehát a leány se lehet mindig. Ja, és köszönöm a szavazatokat, tudjátok, a Koszia dalt, Artiszus pályázat. 90 BPM a leány se lehet mindig tempója. A leány se lehet mindig az, ami van, az úgy, hogy letiporja valaki. Na de ő azt nem ám annak éli meg, nem gondolja még a világ végének. Hát nem tudom, ez egy megoldás verzió, ilyesmi a népdal, amit én már legalább 6 verzióban hallottam, innen, onnan, Erdélyben, Miskolcon, Pesten. De csoda tudja, hogy melyik az igazi. Örömét is leli abban, ha olyan, ha a párja gyömöszölné komolyan. Belegondol, lehet abból bármi még. Lényeg az, hogy most szeretik bármiképp. Lehet így is, lehet úgy is, valahogy alakul majd, gyere lesz, vagy takarodj. Maradás is lehet az, még miért is nem. Máskülönben ez a világ szétesne. Aki gyáva elhervadhat egyedül, asszony se volt, tolószékbe beleül. Ott síratja, ami régen elszaladt, bepótolnám most már semmi perc alatt. Na hát egy ilyen népdalszerűt írunk ma. Mondom, nyugodtan csináljátok tök mást belőle, de hogyha ezt hangszerelitek, tehát az eredeti dallamot egy olyan hangszereléssel, ami azért valahol a mai kor gyermeke, abból nagyon érdekes jöhet ki. Tehát igazából az egész crossover, hogy world music, ez azért nagyjából úgy működött, hogy rock, pop, alter hangszerelésekre az eredeti dallamot játszottak. Ezt nem tudom, emlékeztek a Deep Forest és Sebestyén Márta közös kalandjára, ahol Márta énekelte a dalt úgy, ahogy az a torkán általában kifér, és ők meg elhelyezték benne. De volt még egy ilyen nagyon kalandos eset is, amikor egy roma népdal énekes, vagy egy cigányember elénekelt egy népdalt, és azt csak úgy lenyúlták, még nem per is lett belőle, valahol külföldön. Már hogy egy magyar roma énekes dalát valahol külföldön lenyúlták. Remélem ezt is le fogják nyúlni. Na. Nem tudom, mennyire tudtátok követni az évet, lehet, hogy hülyeség volt nem egybe elmondani, lehet, hogy mindjárt elmondom gyorsan egybe. Így van, az a vége, hogy na de most már ugyan késő pótolni, öreg lánynak szerelemmel bótolni.
Van az úgy, hogy elszalajtja valakit, bizony akkor marad végleg az, ami... Na, ez a leány se lehet, még gyorsan elmondom. A leány se lehet mindig az, ami van az úgy, hogy letiporja valaki. Na, de ő azt nem ám annak éli meg, nem gondolja még a világ végének. Örömét is leli abban, ha olyan, ha a párja gyömöszölnék komolyan. Belegondol, lehet abból bármi még. Lényeg az, hogy most szeretik bármiképp, nehogy ilyen gyorsan írjátok meg. Lehet így is, lehet úgy is, valahogy alakul, majd gyere lesz, vagy takarodj. Maradás is lehet az meg, miért is nem, máskülönben ez a világ szétesne. A kityáva elhervadhat egyedül, asszony se volt, tolószékbe beleül, ott siratja, ami régen elszaladt, bepótolná most már semmi perc alatt, na de most már ugyan késő pótolni, öreg lánynak szerelemmel bótolni, van az úgy, hogy elszaladja valaki, bizony akkor marad végleg az, ami. Te. Ilyesmi. Ja, köszönöm szépen egyáltalán minden megjegyzés, ami arra vonatkozik, hogy mit kéne fölvennem, meg milyen jó. Szóval azt írta valaki, hogy a múltkor, amikor ez rajtam volt, mert sajnos nincs 366 ingem, meg kalapom, nem jelentkezett egy ilyen szponzor, hogy öltöztet, mert riasztó a mennyiség, de valaki azt írta, hogy ez az ing áll nekem a legjobban. Meg kell, hogy nagyon szeretem, Ausztrálban szülöttek csinálják, ez egy aboriginal ing. Na, mit mondjak még? Hát, hogy köszi a dalt, és köszi a szavazatokat, és küldjetek jobbnál jobbakat. Jött egy csomó videó, érik az összefoglaló, csodálatos kollégák, jelentkeztek, ahogy ez már az életformánká vált, úgyhogy így éljünk, mert ez békés és ígéretes életvitel. Szevasztok!